Hát szevasztok, szép jó estét, Gábor vagyok, és a TechBaratot nézitek, folytatjuk az élőadást, a chatet visszavarázsolom, itt van, jóval megvan a chat is, úgyhogy kicsit fölborult a mai stream, mert ugye úgy volt, hogy ma csak Life is Strange lesz. Na, ahhoz képest 7 órától volt egy másfél, hát nem 7 fél 8 körül, valahogy így, egy órás csé. Aztán elkezdtünk gyümizni, jó, 1-2 kör gyümi, a lótúrót 1-2 kör, kb. Másfél óra brófolz, és most ott vagyunk, hogy a Life is Strange-re végre sor kerül, úgyhogy aki ezt várta egész este, attól bocsánat, hogy így variáltam a dolgokat, de a csét ugye azért iktattam be, mert egyrészt nagyon régen volt itt a csatornán élőben, Joker pont ma ért rá, és ő azért eléggé ritkán ér rá. Nyilván egymagam nem fogok csézni, mármint hogy szoktam csézni egymagam, de azt nem fogom közvetíteni. Úgyhogy utána meg még volt idő egy kis brófolzra, de ha már akkor egy kört lenyomtunk Jokerrel, meg Arnival, akkor, és utána bár Joker elment, mert dolga volt, de akkor úgy voltam vele, hogy most azt a 10 percet akkor ne 10 perces brófolz legyen már, hanem legyen akkor egy kicsivel hosszabb. Úgyhogy annyival kicsivel hosszabb volt, hogy másfél óra. Na mindegy, jó van, jó, most már kezdjük. Arra emlékszem, hogy ugye... Ja, tényleg, leugrott a csaj. Leugrott a csaj. Igen. Officer Barry will be taking notes for the official police inquiry. I'm sure you'll give him your full cooperation. Such a tragedy. But there must be a reason for everything. We need to find out. Várjál. De ez most miért állítódott át? Miért állítódik át ez a szar? Várjál, azt hiszem ezt kell kikapcsolni. Hú, ezt kell talán kikapcsolni. Confirm. Would be driven to such desperate action. As principal of Blackwell Academy, I take my duties seriously. Ugye még pillanat. És kíváncsi vagyok arra... De igazából anti-aliasing az nem kell, de meg ez van FXAA is. Jó. Ja, bocsánat. Chat. As our head of security here, those roof doors should always be locked. That's just standard operating procedure. They were not. And that is indeed your responsibility. Mr. Jefferson, I know you can't be expected to know what your students are going through, but Kate has assisted you in class, so you should have known something was amiss. Igazán. Since you are responsible for the Vortex Club parties, and since Miss Marsh did attend your last party, you'll have to answer some more questions. Igaza van a Dirinek. Why exactly were you on the route with Kate Marsh? Did she tell you her plan? Or anything at all? Please, tell us everything. Hát meg akartam menteni. Nem, azt nem mondta. Nem. Hát ez ilyen formában igazából egyik sem nagyon igaz, de mivel a 3 ember közül mondjuk Jefferson, de az a tanár. De a tanár nagyon nem szopatta azért a csajt, vagy igen? Én ugye emlékszem, hogy David bullied, tehát David nem is gúnyorodott mondjuk vele, de mindegy, azt se értem. A Nathan az valószínűleg bedrogozta, és ugye akkor készült a videó a csajról, ami ugye körbe ment, és utána őt ott kész, tehát ott elvesztettük azt a szegény lányt. Tehát igazából ha nagyon őszinték akarunk lenni, akkor most függetlenül attól, hogy utálom-e a Nathan-t, vagy melyiket utálom jobban a 3 közül, mert azért igazából mind a 3 pöcsfej. Tehát, hogy ennyire bármelyiket választhatnám.
Én azt mondom, hogy a Nathan dosed her. All I know is that Kate was at a party and Nathan dosed her. She got wasted and kissed some boys on a viral video without a clue. I dosed her? Without a clue. Have you seen the video? Whatever. Kate was loaded and You're a playing liar. the field. You told Kate you took her to the emergency room. I said I was going to take her to the ER. She sobered up eventually. Bullshit. Something happened to her and you know it. How about we talk about you waving a gun in the girls' Hey, bathroom? that's total slander. I could sue you and this school so fast. I already have a personal lawyer. Várjatok, de mi van, hogyha ezt most beállítom, mi ez video settings? Ez most engem idegesít, hogy ezt nem tudom bekapcsolni. Legyen a 8-szoros EQ, akármit is jelentsen, de legyen az EQ, Careful, Mr. Prescott. I have been told of this alleged gun incident, and I have to admit that the video in question was sent to me by multiple sources. Including me. And since Mr. Prescott does appear prominently in the video and was responsible for the party, I have no choice but to suspend him until further notice. Whatever. See you in court. Excuse me. I think Max and Nathan need a break before we grill them further. A friend and fellow student is dead. Nem jó. Nagyon, megjelenik egy a karakterek körül. Akkor MSR-t nézzük. Szerintem az is szar lesz. Aha. Hát azért nem egy régi játék, és ki kell kapcsolni egy baszógépnél. Yes, I'm kind of devastated right now. I'd like to be with my family. All right, Miss Caulfield, please sign here to confirm what you've told us. I'll continue this investigation from there. My head is killing me, but I think I can use my power again. De miért akarjam vissza? De nem, hát én azt hiszem, hogy itt valamit... Mr. Prescott. Jó, eltiltják. Oké. Hát végül is most nekem ezzel minden rendben van. Hát írjuk alá. Well, I think we know less now than when we started. We'll be assisting the police with further inquiries. I know this has been a stressful day. I wish I had the power to change it all for the better. So thank you for coming in. Jaj, közben a chat eltűnt. Bocsánat. I just can't believe it. It's like it wasn't even real. Watching her drop like a weight, I really thought I could save her. Like a superhero. Come on, Max. Do not for a second blame yourself. Kate was on that roof for her reasons, not yours. My hand just reached out. Stop it. You were the only one with balls enough to run to the roof. You were the only one who cared. Yeah, I sure made a big fucking difference. Maybe if more people cared, better people than me. You're the best person around. Warren, I screwed up today. That makes no logical sense. Warren, I don't mean to sound weird, but there's something ominous going on at Blackwell. Today proves that. And I'm working on proof that Kate Marsh is connected to Rachel Amber. Somehow. Along with Nathan and Mr. Madsen. I'm not a big conspiracy guy, but I wouldn't doubt it. Nathan did scare me yesterday, and Madsen is a straight-up dickhead. So, what do you think is really happening?
Azt gondoljuk, What vagy the hell is this? gondolja Max, hogy hogy The weather confirms this weird day. Feel that chill. hogy a Nathan meg a tanár, Scheduled today. ők összejátszanak, de nem tudja, hogy I would. azt nem. És közben van, beszarás. Ajaj, itt igen, bepróbálkozás van. Warren, I'll believe anything this week. Hát az komoly. De most napfogyatkozás van? Mi? Nem tudom, de hát most megállt hirtelen. Ja nem, akkor nem tudom. Szerintem itt lesz még a második epizódnak. Másodiknak? Vagy már harmadik? Második? Szerintem másodikat csináltuk. Igen, hát most őt ugye vigasztalja, Hát igen, az mondjuk az ő felelőssége. Tehát tök jogos volt, amit az igazgató mondott, többen is hibáztak ebben a helyzetben, hogy eleve a tetőre kivezető ajtónak zárva kellene legyen. Ugye biztonsági okokból. Nathan apuja? Ja nem, az ez a tanár volt, bazzeg. Mit nézed? Most ez nem tudom, most szomorú arcot vág, vagy milyen arcot vág? Ez? Mondjátok már meg. Ja, itt meg ez a aki ugye elvitte a fegyverünket. Frank. Meg a kútyi. Ezt nem tudom, valamiért mutatják, tehát neki még valami szerepe még biztos, hogy lesz. Tehát, bár nem értem, hogy még ő a képbe, de valami majd lesz. Ja, és ott van az két mars. Azért a linket írják már oda a videót. Nagyon nem fúj. Ez nem. Hát, csúnya volt. Ja, és itt van Chloe, de most azon gondolkodom, hogy Chloe-val... Igen, sajnálja, ami kétszer történt, és hogy írta a Chloe, hogy ez őt megrémiszti, ami, tehát hogy napfogyatkozás ilyenkor. És írta a Max, hogy derítsük ki, hogy mi történik együtt. Azt a kurva. Tehát van egy ilyen kétes fotóalbum. Már nem kétes, hogy értitek, hogy nem úgy, hogy kétséges, vagy kéte, hanem hogy kétről szóló. Ja, most ért véget a kettes epizód, a második. Jó van, nem nézzük meg, köszönjük. Na nézzük, hogy mit választottunk meg, hogy a többiekhez képest, tehát a nagy átlaghoz képest. Jaj, a fenekem. Mennyire voltam én? Azt mondja, hogy you told Kate to go to the police, you told Kate to wait for more proof. Igen, ezt így a többséggel answer Kate score. Hát persze, hogy felvettem. Tehát ez tök egyértelmű. 19% az embereknek mégis a kékhajú picsát választotta. Hát ez itt nagyon kicsi különbség, én nem próbáltam meg lelőni. Először megpróbáltam, de utána kíváncsi voltam rá, mert nem akartam azt, hogy rossz... Tehát inkább vegye el a fegyvert, de azért sokkal fenyegetőbb volt az, amikor megpróbáltam rálőni, és utána mondta, hogy na akkor mindig nézz a hátad mögé, kisanyám, az egy picit parább. Tehát oké, hogy ott nem hagyott minket helyben, de azért utána bármikor. Ezt mondjuk nem értem. Tehát azt írta múltkor valaki, már nem emlékszem a nevére, hogy így spoilerezve ugyan, tehát miután már két leugrott, hogy kétet amúgy se lehetett volna megmenteni, de ezek szerint akkor van olyan szenárió, hogy meg lehet menteni a kétet. Bassza meg.
Megöntöztük a videókat azért. Nem segítettem a Lisszának, ez nem tudom micsoda, de mindegy, le van hát azért nem tudtam, hogy miről van szó. Igen, letöröltük a 2 videó. Igen, hát az egyértelmű. Nem voltam barátságos Taylorra. Azt tudom, ki ez a Taylor. Hát persze, hogy elutasított. Mi volt, aki a 76% elfogadta Warrennek a izét? Hát szobára akart minket vinni. Hát ne vicceljünk már. Itt megy itt a komoly nyomozás, az közben meg izé, csak a szára tud gondolni, hát szörnyű, felháborító. You wrote message? Mi? You didn't write a message. Hova? Jaj, lehetett volna a falra írni. Hát szerintem az parasság lett volna, mert ugye ez nem velem, nem az én bunkerem volt, azt ugye a Rachel meg a Chloe csinálta. Tehát szerintem ez egy hülyeség. Tehát az 55%-os szerintem rossz döntést hozott, de mindegy. You didn't tamper with the authorities. Mi van? Igen, you helped Warren, didn't help. Nem segítettünk. De hát segítettünk neki, nem? Hát kísérleteztünk, vagy ez mi volt? Ez nem kísérletezés volt? De mindegy. You told and they... Mr. Jefferson... Jaj, ez on... Ja, értem. Az igen. Az igen. Ajaj. Na, epizód 3. Jaj, nem tudok, jó. Káosz teória. Hát akkor kezdjük a harmadik. Saved my life. I think it's awesome you set a tongue record on video. You're going to be sorry someday. And there she is. How are you doing, Max? Hi, Joyce. I am so sorry about William. I have great memories of him. That was his gift to us. Wonderful memories. Let's talk about your superpower. Hey, Stelma and Louise, you're my business now. That's Rachel's bracelet. Why the fuck are you wearing her bracelet? You want me to cut you, bitch? Please, step back. You're kidding. Put that down. Please, get me out of here! Max! Nobody cares about me. Nobody. What are you doing here, Max? Now, I know today was difficult for everybody. Miss Coffee, why exactly were you on the route with Kate Marsh? Please, tell us everything. What the hell is this? Max, there was no eclipse scheduled today. I believe you, Warren. I'll believe anything this week. Éjszaka van, akkor itt milyen jelenettel fog vajon kezdődni? Ha már ugye Warrenről volt szó, meg arról, hogy izé nem bír a gatyájával, meg a gatyájában lévő izével, lőccsel.
Ez nem a két leugrja. A Nyuszi volt, a Nyuszi írta az SMS-t, hogy kelljél már föl, bazzek, hát a billentyűzetet el fogod aludni. I knew Chloe would be all over this, so I better get moving. Ajaj. Chloe valamit talált. It's like I'm awake in a bad dream. Come on, Max. No more tears. You have to act, not react. Ja, jó, egeret megint át kell, ezt nem hiszem el. Jó. Ezt a szar bagos játékot, tehát... Hát ne kapcsoljuk fel. Etessük meg a Nyuszit. Egyéb azért én eszlek meg. Ja? Luke. Hát öntözzük meg a... Nem tudom megöntözni a de. Nem. Hifi. Hát mindegy, hagyjuk a pitlibe. Jó. Ajaj. Okay, this is scary dark. Let there be... Mert így már nem félem. Ez ilyen félelmetes sötétség van. Ó, bazzeg. De mondjuk van egy csomó ilyen kiírás, hogy I'm sorry Kate, meg ilyesmi, úgyhogy... Hey, Dana. How are you doing? I just can't stop thinking about Kate. And if this is my fault too. She was depressed. I knew she was depressed, but I had no idea how bad. Must be serious to throw yourself off the roof. So why do you think she was on the roof in the first place? Maybe Kate was so ashamed she got wasted on that video. I don't blame her, but it was pretty gross. Come on. You really believe that Kate Marsh wanted to get drunk at a Vortex party? So what exactly are you saying, Max? You think this has something to do with Nathan being expelled? It's complicated. I don't want to drag you into this, okay? Not yet, anyway. I'm getting scared now. But people here are still sneaking out tonight. What? Like who? Victoria bounced out of here earlier, and now you, Charla? Not me. I need a break from today. Get some sleep too, Dana. I'll see you later. Hoppá. Victoria is kiment. Jó, hát itt most nem kezdünk körbenézni. Maybe I'll just wait and bide my time. Going through her shit. Ezek mik? Világító giliszták? Világító repülő giliszták. Most nincs itt senki, úgyhogy... lefotózzuk azt a izért, azt a... Állj meg, mókus! Na, miért nem tudok vele semmit csinálni? Az én látom, hogy ez egy squirrel, bazd meg, de hogy... Mindegy, nem hoztam a kamerát. Oh, the most magical insects. Burn bright. Principal Wells. Oh, are you serious? I'm toast if he sees me. Nobody can expel me. Not yet, anyway. Ja, hát veled visszatekerjük az időt. I know I have a set of
Max the Ninja strikes again. Az igazgató egy kicsit be van basscsizva, de jó, hát gondolom őt is megviselte azért a mai nap. Kit nem. Anyád... Bazd meg. Booyah. Scary punk ghost. Aha. More like a scary and sensitive asshole. Chloe, I watched my friend jump off a roof today. I don't think you need to prank me today. Ja. You always trip out on me for not being there for you, but is this how you're there for me? I'm sorry, Max. I wasn't even thinking. I suck. I'm not trying to be a bitch, but I'll never get the image out of my head of Kate jumping off that roof. All because my power didn't work. It didn't mean shit. I know seeing Kate fall was horrible. I don't even know how to deal with that, so I just act like an idiot. But it's your badass power that's gonna bring all this to a close. We just need to connect the players. And find out who really killed Kate. We have to stop this from happening to anybody else. Oh yeah, and somehow stop that tornado from wiping out Arcadia Bay, right? I hope so, Chloe. But how? Snow and eclipse are bad omens. Ja. Rossz omen az, hogy már volt, ugye esett a hó, meg a napfogyatkozás volt. I just feel weird about some of my decisions, especially after I just got Nathan expelled. Dude, do not even torture yourself like that. Let's focus on looking for clues, okay? Hát... Kate. Right. For one thing, there's too much coincidence between the people around Kate and Rachel. Like Step Prick and Nathan Prescott? Szerintem igen. They're both sociopaths. More like psychopaths. The Blackwell security officer even hits his own stepdaughter. And even though I don't know her, it feels like Rachel is guiding us to the truth. Fuck the truth. I just want to find my friend right now. It scares me to think where she could be. Do you think she's... Dead? I'm sorry. I hate even saying that, Chloe. Not as much as I hate thinking it. Max, we have to find Rachel soon. We have to. I promise you we will. Like you said, it's time to start the search for clues. Now tell me what's your secret. Drum roll, please. I present the spare keys to Blackwell. Thank you, Step Prick. You are such a boss, Chloe. I just don't want you to get into any more trouble. Look at all the trouble dropping in Arcadia Bay. At this point, who gives a fuck anymore? We're in it to win it, Max. Lead the way. I'm so glad you're my partner in crime. As long as you're my partner in time. Insert groan here. Most Blackwell, ez megszereztük a kulcsokat, de mi ott akarunk bizonyítékot keresni? Hát végig is, ugye... gyanús nekünk a izé. Hopefully the rest of the class will follow your lead. I'm sorry I was distracted, as you know. It's not been a good day for Blackwell. Hoppá! I know this has been an awful day and you can talk to me anytime, Mr. Jefferson. Hoppá! Thank you, Victoria. I imagine you're pretty upset over Kate as well. I'm like still in shock. I've never seen anybody die. I really cared about Katie. Katie? I had no idea you two were that close. Did she? Well, how does this affect the Everyday Heroes contest? It doesn't. The contest is still a go, and I still have to pick the winner to best represent Blackwell. I've got all the photos, except one from Max. I'll give you a one-word sneak preview of Max's photo. Selfie. Listen, you've seen my entry. You know it's better than that. Wouldn't that be so cool to hang out together in San Francisco, Mark? Hoppá! Jefferson, Victoria, please. And, I haven't picked a winner yet. You already love my work, so it's not like you're playing favorites. Just imagine if you picked my photo, though. We would have to spend a lot of time together. Hoppá! Fun, don't you think?
I'm going to think that you didn't say any of that. You might as well choose me. Otherwise, I might have to tell people you offered to choose my photo for favors or something. As a favor to your future, I'll also ignore that undisguised threat. This conversation is officially over, Miss Chase. I suggest you go back to your dorm now. Wait! I only... Az komoly. Nem jön Viktória. Pofára estél, mi? Bepróbálkozott a izénél, a tanárnál. Az komoly. So stupid. Just when I think Victoria can't get any more evil. Shit is about to get real at Blackwell. Let's go find out. Chloe the Keymaster. You know it. Dude, I don't know about this. We're both already in so much trouble. You can always let me get busted like you did with the weed. I'm serious. We're not kids anymore. We're breaking and entering. If I have a key, how can it be breaking? I get charges for just entering. I'm serious. We could go to jail. Not if I'm related to the head of Blackwell Security. Stepshit will not want me in the hands of the local police. So we better find out what's in the principal's office first. Igaza van, tehát hogy megszazonagódik, hogy de hát börtönbe is záratok minket, hogyha kiderül, de hát nem, hát nyilván a Step apuka. Tehát most a apuci biztos, hogy nem szívesen látom minket börtönben. Tehát mivel ő ugye a Blackwell-i, tehát a sulinak ő a security-ja, így valószínű, hogy ezt megakadályozná. Keresünk nyomokat? The security officer should have the key to the principal's office. He's hiding shit, like everybody here. Well, now we definitely have to get this door open. Believe it or not, I know a little about lockpicking, thanks to Frank. Might as well test out my thief skill. Go for it. We're already in this deep. Well, you could look for the key, just in case. Why, yes, Hát, hogy közben keressük meg a kulcsot, hát ha megtaláljuk. Search. Nothing here. Hát akkor tényleg tovább. Search. Dead end. Boring. Crap. Only a total phony would wear a crappy hat like that. Hát itt vannak kulcsok, bazzeg. Ja nem, egyik sem. Key for thee. We have to find another way in. Guess I didn't spend enough time with Frank, but I'll use my DIY lockpick tools while you come up with a better plan. My plan has a name. Hey Warren, you busy? Just bubble hearth, you'll be okay. Listen, I need your physics expertise stat. Without naming names, if somebody had access to the art and science labs and wanted to construct a device that would, say, open a locked door, would you maybe kind of know how? Huh? No, I'm just asking for fun. Thanks, science guy. No. Stay. We need you as backup. Just send the text instructions now. I'm sorry, I'm just not sure about a movie night right now. Don't hate me, and thanks for the help. This sucks ass. Goddamn door. Try not to wake up everybody at Blackwell. Sorry, Max. I got nothing. What about your plan? I'm gonna go together. Can you stay here and not get caught? I might get on the other side of that door before you, Lupin. The race is on. See you soon. Az komoly.
Tehát kell sugar, soda can, duct tape és szódium klorét. Sugar, soda can, duct tape. Ó, írt anya is, meg izé. Ez fenyegetőzik ez a majom. Warren is such a classic nerd. Let's see if I can find those items. No can here. Ja, hogy itt most, ezeket mindenre kéne ezeket különböző helyekről kéne összedni. Just emptied. Nothing here. Igen. Szevasz, Arni, köszönöm, hogy itt voltál, gyere legközelebb is. Hétfőn folytatjuk Call of Duty-val, meg lehet, hogy egy kis Broforzzal is. Szép estét neked, köszi, hogy játszottál, meg itt voltál. Lassan, hát azért nem lassan, még ezt azért még egy darabig, még 11-ig legalább tolom, de... ja, hát Luke az nem. Jó. Ja, itt is van egy trash can. Nothing. Bazd meg. Itt is van egy trash can. What do you know? Trash. Bazd meg. De várjál, hogy volt? Itt volt. Ja, nem, itt voltunk. Jó. Release the Kraken. Hát mondjuk így, most ezt megisszuk, és akkor... It's all mine anyway. Tehát ez egyszerű volt, igen. 3 more items to go. Igen. Cukor. Hát cukrot azt mondjuk Candy Machine-ből? Azt onnan nem tudunk. Itt nincs semmi. Ja nem, hát kétnek a izében ne nyúljunk bele. Hú, gyerekek, el kell mennem pössenteni, egy fél perc szünetet kérek, a bocsász, de ezt el kell intéznem, mert különben itt fogok behúgyozni. Mindjárt jövök. Hú, na, itt is vagyok. Köszi a türelmet, fú, ezt el kellett intéznem. Jó. Resume. Szóval keresünk ugye cukrot, szódáskonnát megtaláltuk, vagy ezt a dobozt. Nyissunk be ide. Elvég ugye ez a labor, nem? Azaz. Hát kb. Az. Ja nem, ez az osztályterem a... Even when you were sad, you tried to see the good in the world. Daniel's a better illustrator. Victoria. That is pretty fucking sweet. How can I hate somebody that shoots like that? I feel gross even looking at Nathan's work. But he does have some style. Itt nem tudunk. Ezt a doboz cigi, az nem kell. Kuka itt nincs. Esetleg, hogyha kukában kéne... De várjál, mit kell? Ott a duct tape! The tape is mine. Igen. Duct tape. Miért? Kussa... Jaj! Mi kell? Cukor meg szódium klorét. Szódium klorét biztos, hogy izében lesz. Meg hát cukrot meg mit tudom én, konyhából. Itt is volt egy duct tape. Jó. Ja. Miért az elvel akarom kinyitni? Na ez itt, ja, ez a labor. Így van. Szerintem akkor cukor is itt lesz. Hát jó, csak hol van a chemistry stuff? You're an
not a scientist, but this is so not sodium chlorate. Jó. So sodium chlorate is a weed killer. You'd think Warren would have told me that factoid. A weed killer. Most megint Ott a weed killer. Hát akkor az Here's the sodium chlorate box. Igen. Megvan. Take. You know you're clumsy, Max. Don't waste your rewind power. Use the damn chair. Hát... Milyen okos, odahúzza a széket és feláll rá, tényleg, de hát ez csodálatos. Miért ilyen szara Oh, sensitivity. One more ingredient left. Graffiti, akvárium. Hol találunk cukrot? Sugar. Ooh, sugar. Sugar, honey, honey. Only girl. Na, jövünk! Take it easy on the door, Chloe. Let's try this instead. Boom! Literally. Yes! Time to blow shit up. De hát azt mondjuk észre fogja venni, hogy... So cool. Get ready to haul ass. That was so fucking cool. Oh, we are toast. Ó, bazd meg. Here comes the whole Arcadia Bay Fire and Police Department. So what should we do? Hát meneküljünk. De itt nincs semmi. Bazd meg! If I can get this bastard open, she can't cheat with her rewind. Oh, this is bullshit. Fuck you, door. Welcome to my domain. Azt a kurva. Magic. I have no clue how the hell you got in there, but you did it, sister. The company I keep. Now, let's find what we want and beat it. My powers only go so far. Man, I can see why the principal locks this room up. Fancy faux art crap. He must want everybody to know he has money, but no taste. How can you trust somebody who has a fucking bronze bird in his office? I'm glad I was expelled. Yes, if only the principal had a Monet or Picasso, you'd still be at Blackwell. Eat me. I'm gonna pilfer the papers on this ugly-ass desk. Okay, sure. It's ugly, but damn, is it a cozy chair. This is your chance to truly get all deductive and shit, Sherlock. Find us some clues about Rachel, or Kate, or Nathan. Anything. Yeah. I'm on the case. Hát kapcsoljuk fel. This pretty much sums up Kate. Shy and sweet. And in the wrong place. Only 2 more files to go.
Hogy kell keresni? Ó. I certainly can't use this. Nincs semmi. Looks like an oil painting spill. Awful. Look at this pile. Tumbleweeds. Okay. Weird. This asshole has a spotless record. Like I'm not gonna read my own personal file. It's going to be so spotless, I'll projectile vomit. I have to make sure Warren doesn't have a criminal background. Let's nab this last file, Sherlock. Always wanted to say nab. Rachel doesn't seem so troubled based on all this. But there's not much here about the police. Man, I don't blame the principal for expelling Chloe. Bad Chloe. I think we found everything in here. I should go join Chloe now. So, Nathan Prescott's dad is a bully too. Shocker. Ó, ja, írt apuka izének, igazgatónak, Nathannek az apja. You're not so tacky up close. Okay. If I would have signed the petition, I could have made the difference. Na jó. Max, you better come check out these files. Nathan accuses Rachel of bringing drugs on campus, and my step troll went along because he thinks Rachel was a bad influence on me. Assholes. If David is teaming up with Nathan Prescott, that's a bad sign. Nathan Prescott III. Ooh, he's so money. And you know the Prescotts dropped major bank to bury Nathan's real file. Look, it reads like a rap sheet. Bad grades, teacher complaints, secret probation. But I was expelled? At least Nathan was finally suspended. Check out that note. Open it. It's just some crazy drawing. It's not a drawing. Look. Rachel in the dark room. Rachel in the dark room. Over and over. That's it. That's fucked up. What does this even mean? Nathan is truly psychotic. I know he has something to do with Rachel missing. Whoa, listen to this. David M. always asks what's going on in my head. David M. always helps me follow those he follows. It's pretty cryptic. No, it sounds like they formed some sort of weird team, the Super Hebrews. Jesus. David was stalking Kate, hassling me, and now we know he was all over Rachel too. Oh, we are so going into his garage files. Plus, I'm getting a little paranoid in here. We got our info, let's bail. But maybe we shouldn't leave without a gift. No, you are not taking the cozy chair. Max, do your powers include mind reading? Or did you just rewind because I tried to steal the chair? Shit, I'm confused. It's the powers of best friendship. I know how you roll. We should definitely get out of here. We pressed our luck enough. Hello, what have we here? Holy shit! Jackpot! Cha-ching! Wowzer. That's a lot for the handicapped fund. Dude, there's $5,000 here. I could pay Frank back tonight. This'll chill him out after our knife showdown yesterday. Are you gonna make a big issue out of this? Or just rewind and take the greenbacks for yourself? I hope you do that instead of lecturing me. Hú, bakker. Hát egyértelműen nem lopnám el a pénzt, viszont hát egyrészt ugye az igazgató, hát kérdés, hogyha kiderül, akkor rendőrségi ügy, stb. De mondjuk hogy derülne nyilván ki? Viszont amit ugye Chloe mondott, hogy ebből ki tudná egyből fizetni Franket, és mondjuk akkor, hát nem tudom, megérne nekünk annyit, mert kb. Cseverből vederbe, tehát most lopnánk, akkor ugyanúgy, csak most más lenne azon az oldalon, aki éppen minket üldöz, vagy hát figyelne, vagy követne.
akkor nem Franknek hívnak, hanem a rendőrségnek, vagy az igazgatónak, vagy Davidnek, tök mindegy. Meg ki tudja, hogy hát... Hagyjuk a pénzt. You really want to take money from the handicapped fund? I know you need to pay Frank back, but I've got my power to protect you, right? There's a lot of power in that horse-choking wad of cash. But yes, Moral Max is right again. I guess. Let's get the hell out of this office morgue. I know that money would have helped Chloe and me. That impish look scares me. Care for a midnight swim? The Blackwell pool is ours. Swimming? You want to take that risk now? It's been a cray week. You didn't let me take that money to pay off Frank, so if he pops a cap in my skull, at least allow me to have a little carefree fun for a few minutes. Splish splash? You're right. Ez az, menjünk fürdeni, bikini. Gyerünk. Vagy pucéram? I think I'm a good bad influence on you. De várj, ez most kint van. Még kint van a medence? Ja, az külön épületben van, értem. We're in the otter's lair. Big fucking deal. I want that heated water. We still have to play it cool, okay? I still go to school here. You can own this hellhole once you figure out your rewind power. Chloe is so psyched for girls' night out, so I better follow her evil plan. Jó. Boys or girls? Hát a girlébe megyünk. Of course. Girls. Ooh la la. Let me check to see if the pool's heated. I actually don't have the time to investigate this caper. Where does that other sock go? Those are some musty-ass old shirts. Yuck. So, Victoria's secret is selfies. Go fuck your... No. Jefferson said, don't confuse art with the artist. These are cool shots. Looks like Brooke wants to go to the drive-in with Warren. Hát nincs semmi. I hope so, friend. Max, try to find the light for the pool. I want to see the sharks. Otters don't like sharks. They bite. Jézusom, micsoda beszélgetés. Szeretném látni a cápákat, de én nem szeretem a cápákat, mert harapnak. Tényleg nem mondod? Ez a budi. Hol lehet a kapcsoló?
Lehet végig itt volt. Pazd meg, és nem tudok át... Ide. There has to be a control panel for the lights around here. Yes, we get it. Otters. Hát azért nézzünk át mindent, nem? Hát mondjuk szép. Menjünk. Gyere. Jó, nem megyek a többi. Gyerünk. Hoppá. Hello. Time to do or die, Max. Jó, és akkor hogy tudok merülni? Oh yeah, baby. Feels like a hot tub. Too bad you made me feel like the queen of assholes because I wanted that cash stash. Tell me you're not gonna stand there watching me like a zombie. Don't you dare! Come stop me, hippie. Okay, you asked for it. Yes! Ez az, levetkőzik a Max is. De kinek van nagyon hát... Hát egyiknek se annyira, de nem az a lényeg. You are so obvious. And I still get freaked out by that movie, so stop. I can't even watch any of those shark shows. Fú, gyerek, csak nehogy jöjjön valaki, mert akkor az enyhén szólva akkor szívás lesz. Szívnak a csajok. Lehet, hogy szó szerint is fognak. I wish Rachel was here. She would totally love being in here at night. Wish you guys had met each other. We will. With all this stuff going on, I'm starting to think everything is related. And I want to find out why for Kate's sake. She didn't deserve to die. Your power is changing everything, Max. Especially you. I can already tell. You're not so chicken shit anymore. Thanks, girlfriend. You know what I mean. You're becoming like this force of nature. More like luck of nature. Come on, my power failed trying to rescue Kate. Maybe I'm just stumbling back and forth in time. For what reason? You didn't stumble when you saved me, Max. Thank God. But what if I had? What if you and Kate would both be dead? So it's time to start moving forward in time. And we're obviously connected, since without me you would have never discovered your power, right? Yeah. Absolutely. You make me feel like I know what I'm doing. And you make me feel like I have a reason for still being in Arcadia Bay. I hope so. Na végén még itt összemelegednek, aztán legyen valami a medencében, lányok. More than Rachel Amber? Dude, I'm not her groupie, okay? I'm sure you have Blackwell bros all over you. Like Warren. Warren is nice. Nice? Ouch. That means friend zone. No, he's really cool. It was so sweet when he stood up to Nathan. But I haven't told him about my rewind power. No worries. Once you get over yourself, you're gonna make the world bow. As long as you're there with me. Don't look so sad. I'm never leaving you. Now I'm getting cold in here. Because we're yapping instead of attacking each other, otter versus shark style. I think I've had my pool experience for the year. Let's jet. Let's call it a draw. I'm gonna freeze my ass off when I get out. De itt lesz majd menekülős, mert ugye az előző epizódnak a végén ugye volt egy ilyen bevágás, hogy megy a rohanás, és szerintem most mindjárt jön valami akció. Valaki szerintem be fog jönni izében. I feel like we just went swimming in Chlorine Bay. You look cute with your hair soaked in chemicals. Thanks.
You would know. Ajaj. Hide! We have to go now. Are you shitting me? Ó, bazd meg. Hide, like when we were kids. Bazd meg. I could use my power, or just look for a hiding spot, or both. Where are they? Hello? Hát ez nem a legjobb hely szerintem. Hello? Anybody there? Better not try any Halloween pranks after today. I'm serious. I heard something over here. Who's here? I got a flashlight and a stick. Jobb az, itt van az ajtónál. Jó, hogy ő beállt oda. És mi, hogyha visszapörgetem az időt? De végig itt volt kint. Tehát David az végig kint maradott az ajtó előtt, úgyhogy most hiába tekergetem az időt, ő ott fog maradni végig. Ja. Ó, bazd meg. Bazd meg, de... Where are they? Hello? Akkor meg kell próbálni a medence felé elmenni? Hello? Anybody there? Better not try any Halloween pranks after today. I'm serious.
I heard something over here. Who's here? I got a flashlight and a stick. Jó, kimegy. Ugye David az ott van végig, úgyhogy lehet, hogy meg kéne próbálni máshonnan. Tehát onnan is bejött valaki, úgyhogy mi lenne, ha onnan mennénk? We are so invisible. Let's bail. Ja, jó. Ja, akkor ennyi volt, oké. Aztán egy kicsit bonyolultabb lesz majd a menekülés, de nem. Wait, turn around. They're coming. We have to find another way out. Oh, this is bullshit. You can't go back to your dorm now. You're a Blackwell fugitive. Crash at my place tonight. You want me to crash where the Blackwell security officer lives so I'll be safe? Okay. Into the car. Get in. Later, fuckers! Max, you rock! We are so fucking awesome! Yes, we so are. Hát de mondjuk így látták az autót, nem, és tudják, hogy ez a szakadt csotrogány, ez az a Chloe, de mindegy. Anya mindjárt felébred, fogadjunk. Ja, nem? Nem. Jó, lehet, hogy csak túl gondolom, azt hittem, hogy na, komolyabb problémák lesznek, de ezek szerint akkor nem. Mi? Tékszel? Ó, hát, de mondjuk esetleg lengébe öltözékben mondjuk úgyis megpróbáltál, nem? Most komolyan az első dologban azok, hogy fölkelek reggel, és felbont, hát akkor indítsd újra a gépet, vagy mit, nézd telefonról, vagy tabletről. Feels like a different world from yesterday. We left a skid mark on Blackwell last night. Like it needs another one. I'd like to do something good for my school in Arcadia Bay. I can't even submit my photo to represent. I just don't want to be rejected. Every great artist gets rejected before they get accepted. So you have to enter a photo. Even though I'm pimping the school in town you want to torch? Come on, I don't want to see Arcadia Bay burned to the shore. I just say shit like that because I've been trying to get out of here since you left, basically. I could find Rachel, then pay Frank off. I'm still leaving to start a whole new life. Wish we could just hang out all morning like we used to. Maybe we should get up. I have to get back to Blackwell soon. Oh, does the schoolgirl have a test today? I'm starting to feel like going to Blackwell every day is a test. I just need to get on my regular school schedule again. Meg kell nyomni a space-t ahhoz, hogy fölkeljünk, de igazából lustákodjatok még. Na, egy kicsit. Na jó, ennyi elég volt. Okay, I need to get dressed now. De melyik a ruhám? Na.
srác nagyon nyomul. Open. Mit lesz ruha? I don't think I'll be moshing today. Ja. De mi ez a YouTube? Mi böngészőben nem jó izé? I still feel guilty for not busting out of here to stop David from hitting Chloe. The fact that she put the photo next to Rachel's is so touching. De hol van a izé? Hol van a ruhám? A clothes. Still reeks like a chlorine factory. See if you can find a suitable outfit in my fashion hole. Na, akkor mégis ide jövünk. Okay, time for some Chloe costume. Ó, bazd meg. Hey, there you go. Rachel. Mondtak egy másik böngészőből mondjuk. Nem? But not quite my style. Max, you don't have a style yet. At least give it a try. Ja, mert te nem értesz hozzá, mi? You suck. I like my shirt and jeans. But it would be cool to try on Rachel's clothes just to see if they fit. Stop second guessing yourself, Max. Put this on and let your inner punk rock girl come out. You can afford to take chances whenever and whatever you want to try. For example, I dare you to kiss me. What? I double dare you. Kiss me now. Ó! Ez most ez... Mi van? Hallod? Hát mégis 11 óra elmúlt, ugye azt hiszem 11 után, vagy éjfél után már ugye felnőtt tartalmat simán lehet sugározni. Hát gyerekek, nem mondom, hogy nem minden férfi vágya az, hogy esetleg két nőt lásson is, vagy akár harmadikként két nővel sakkozzon egyet. De hát ezt nem lehet kihagyni. Nem tudom, hogy jutottunk amúgy ide, ruha öltözékről volt szó, de az, hogy csókolj meg. Figyelj, na. Úgyis vissza tudom tekerni az időt, tehát. Damn, you're hardcore, Max. Now I can text Warren and tell him he doesn't stand a chance. Unless he's into girl-on-girl action. You're such a dork. Hát jó, is ebben nem lett semmi probléma. Oh man, that was priceless when I kissed Chloe. Szerintem is. Ez jó húzás volt. Na, vegyünk föl valami ízét. Hát nem volt egy nagy csók, ez csak ilyen... Így. Looking sick, Max? Couple tats, some piercings, and we'll make a thrasher out of you yet. Ready for the mosh pit, Shaka Bra. Maybe not. Go on down and say hi to Joyce. Free breakfast. I have to wake and bake first. I promise not to go. Let's not rewind and find out, okay? Na menjünk le akkor a mamához. Bukluk. Nézzünk meg mindent, jó. Chloe is so damn cute. She's really trying to... At least we haven't been identified. Yet. I have to go. Especially since Kate's parents aren't going to bury her here. Ja, a temetés a Kétnek. Wow, sir. That was my 10th birthday. I didn't know Chloe kept this stuff. Na menjünk, mert nem érünk rá. Jó van. Különböző éhesek vagyunk, úgyhogy menjünk enni. Ki? Ó. Ez a édesapja ézenek Kétnek. Hát ez kedves tőle, hát megköszönte is, hogy ne érezz, meg azt mondta, hogy ne érezzem magam nyilván amiatt, tehát hogy nem az én hibám. Hát jó, azt hagyjuk. Ja, mindig ott van még a madárka. Bazzeg, itt a madár. Akit beengedtem, de hát ez mikor volt? Hát ez már... Bazzeg. Ja. Na jó, hagyjuk. Menjünk lekajálni.
Hogy nyissuk ki az ablakot, és akkor hát, ha... For everybody else in the neighborhood. Ja, nem tudom így. Az, hogy ne hibáztassuk magunkat, hogy a Kate-nek a halála miatt, meg hogy ők nagyon hálásak, hogy nem tudok bemenni. Nagyon hálásak azért, amit értettem, meg hogy a szívük bezárnak. Aranyosak. De te nézzünk már körbe, izé. This might be the one time these people are right. Én nem tudunk bemenni, bassza meg. Jó, nem vette észre. Én nem tudok bemenni a garázsba. Bassza meg. Newspaper. Look. Kate's life was sure worth a nice sportive headline. Kimen... Ó. 3 dead birds lined up? That's fucking ominous. Ez érdekes. Pazd meg, ez is meghalt. Halott madarak. Az komoly. Most nem tudok kimenni. Na mindegy. Pedig átkutatnám még egyszer az izének a faternak a garázsát, meg a műhelyét. Na mindegy, menjünk akkor anyához. Window. Open. Nyisd ki. I keep expecting to see the sky turn red. Good morning, Joyce. Rachel, I mean Max. Oh, you startled me. You fit those clothes well. Thank God you're not a hellraiser like her or Chloe. Now tell me exactly what you want to chow on. Pancake! Palacsintát kérünk. Dying for some of your famous pancakes. I thought you would have missed those. You ate more than William, and he loved them. I remember. We would race each other to grab them from the stack. So this time, you can help me with the ingredients. I need you to grab me the eggs and milk. Eggs and milk? No problem. Hát azt gondolom, akkor itt lesz. Luke. I love that they still have the same Nem itt. refrigerator. Hát nem tudom kinyitni. Ja, milk az itt van. De az előbb még nem volt itt a milk, de mindegy. Now for the mother's milk. És hol a tojás? Hol van a tojás? Eggs. Ja, ott az eggs. The eggs always come first, as Joyce used to say. Thanks. After all these years and everything that's happened, it's great to see you and Chloe together again. She hasn't had a good friend since you or Rachel. Oh, those clothes remind me so much of her. She's such a sweet girl. I'm just hoping she's living large in LA. I'd love to think that too, Joyce, but... We're on the same page, Max. I keep hoping that Rachel will show up or even send a message to Chloe from Hollywood. Or wherever she is. Hát szerintem bajban van. Think this, much less say it out loud, but I think Rachel is in serious trouble. I know. I watch those awful true crime shows, and it makes me ill if I think about Rachel ending up on one. So I don't think too much. I see why Chloe is so obsessed with finding her. Max Caulfield, are you actually jealous of Rachel? Nem. What? No way. I know I was selfish when I left. I'm glad Chloe found a better friend. No, just a different one. Így van. Last time I saw you and Chloe in your pirate outfits, I knew she would never find a better friend. I just wish you could have stopped Chloe from getting busted by David for that joint. I know. But it seems like Chloe and me were pirates 1,000 years ago. And that makes me what, a century old?
You're only 18, Max. Oh, you. If only I could go back. It's not all that, Joyce. Voila, a breakfast fit for us queens. And a king. Go sit at the table. Gyerünk már hozzád azt a kaját, éhes vagyok. Majd jól is néz ki. A pancake is. Most rá lehet csapni a fenekére, hogy köszi. Ja, nem. I'm never leaving this table. Peanut butter. Look. Én nem look. It's creamy and not crunchy. Ja. I guess nobody waters the plant here. Kate's life was sure worth a nice De experience. egyed már azt a szart. Ja, most, ja. Seeing you again, made me remember so much. I know these photos don't measure up to your work, Max. My favorite photographers probably take pictures similar to yours. You make David happy, Joyce. He wants us all to be happy, Max. He's just not great at showing it. I don't think I can rock this outfit like Rachel. You have your own cool style. Wowzer. I totally remember that day. I'm glad. William took this picture with his instant camera. Oh, it was the last picture he ever took. He had his car out right after this, and I know, Joyce. I'm sorry. I didn't show you this to be morbid. In fact, I want you to have this. This was when my baby was so full of life and light. She was hopeful, positive, everything she's not today. And this was the last time I ever saw Chloe truly happy. Did you guys have a bonding session about how fucked up I am? It's not always about you. Chloe, please. It's too early to start picking a fight. Eat instead. I'll keep the warden busy while you go peek in the garage. Now stop whispering or I'll know you're talking about me. Stop being so nosy, Mother. Jeez, I can't do anything around here without everybody getting up in my shit. No one can even joke with you, Chloe. You fly off the handle like that. Excuse me. I have to use the bathroom. Sure, run off and pee when you should back me up. Now who's being paranoid? Just listen to yourself. Nobody else does. Na, most tudunk kimenni. És ugye most kellnek ezek a fájlok, hogy... Into David's computer. He's gotta be hiding shit. No shit, it needs a password. How about step douche? Try again. I need more clues. Ki kéne a jelszavát találni? Bazzeg. Cupboard. Search. Nothing to see here. Maybe I could try stepdad for the password. Naturally, David would buy a heavy-duty military padlock. I can even see the combination. 71. Nothing in it. Ezt kapcsoljuk. Chloe can't get another gun now. Unless she steals it. Kapcsoljuk ki.
Maybe this ID number might work. I could try the license number for the password. Hát, de nem írhatunk meg jelszónak. Most tényleg kiadja meg a vezetői engedélyének az ID-ját jelszóként. Nyilván senki. What did he learn? Obviously, David's parents care about him. That date might be a good password. Cute. Can't picture David driving Joyce around with this on the car. Ott nem megyünk ki. That's cute. Could be a password here. Aha. Even David Madsen might be an angel to somebody else. Now the car looks ready to roll. This is a better hobby for David than surveillance. Joyce might as well have wrote "Let's get married." That might be a useful password. Hát gyűjtöttünk egy pár, na itt meg van egy trófea. Mindent átnéztem. 2001. Szerintem a 2001-nek benne kell legyen, mert én azt gondolom, hogy amit eddig találtunk, az annyira nem jellegzetes, de mondjuk egy ilyen Dallas Deer Hunter Single Shot Award, az mondjuk egy ilyen, az egy emlékezetes dolog lehet. Na nézzük. Szerintem personal. Magic 8 Ball says no. Such wrong. No way, Max. You totally froze the laptop. Hát de vissza tudom tekerni. Hát próbálgassuk akkor végig. Try again. No way, Max. You totally froze the laptop. Hát akkor family. Hát arra még biztos, hogy nem lesz. Score. Max the hacker starts again. Yes! Eltaláltam. Spoiler alert. Rachel definitely hooked up with Frank. But why does David care? Szóval David nyomozott, vagy nyomoz Rachel után. Instead of stalking Kate, David could have helped her. Ó, bazd meg, és azért üldöztem el, hogy tehát ilyenek, hogy tovább volt a fürdőszobában Daisy, és hogy biztos, hogy drogok miatt, vagy fú, ez a csávó, ez tényleg egy kicsit kattant volt. Vagy nem volt, hát az. Creepy bastard. Az komoly, engem is megfigyel. I better tell Chloe about this now. It's just one more thing to make her sad. And mad. Szia, Viki! Ilyen későn este 11:30-kor. Hát hogy? David, you back already? I have to take a nap after writing up vandalism reports last night. What happened? Some little shit-ass punks broke into the swimming pool. This is what happens at these PC bullshit colleges. Entitled students taking over the campus. Do you know for sure it was Blackwell students? Who else would do it? And I'm gonna bust them. De nem vagy a rendőr, bazd meg, te egy szaros kis security, biztonsági őr vagy. Is that your Rachel Amber Halloween costume? You know more about her than me. No. You and Chloe think you know more than anybody. Like all teenagers. Leave Max alone, David. Stop threatening students. He threatens them with surveillance cameras, so he can spy on everyone.
Like he spies on all of us here. Don't start, Chloe. Not now. Yeah, I'm just always starting shit, right? You're a total paranoid, David. Not now, Chloe. You used to call me a loser for getting kicked out of Blackwell. So who's the loser now, David? Who haven't you accused or harassed? Between your investigations into Rachel and Kate, what have you done besides get in trouble? Hát Chloe mellett állunk, és ez tök egyértelmű. Tehát már csak azért is, mert hát nyilván mellette kell kiállnunk. Egyrészt ugye a David is azért rásegített arra, hogy Kate ugye öngyilkos legyen. Másrészt meg ugye amikor a szekrényben elbújtunk, akkor nem álltunk ki mellé, tehát, vagy akkor nem jöttünk elő a szekrényből, és nem álltunk ki mellette. Úgyhogy most mindenképpen. You're a bully, David. I saw you harass Kate Marsh when she was going through hell. You could have totally helped her. Everybody at Blackwell is a suspect to you, except for Nathan Prescott. Hoppá, Zumba party vidéken. Na és milyen volt a Zumba party? Te voltál sztár fellépő? Jó, hogy oktató. Jaj, oktató. Chloe was doing drugs. That's illegal. So is spying on people in your family and at your work. Why do you have photos of Kate Marsh and Rachel Amber in your files anyway? What? Is this true, Max? Yes, David. Why do you have these files at all? I find this very disturbing. I do not have to take this kind of interrogation. Not from you punks. Maybe you should calm down. Oh. You're turning on me now, huh? Of course. Women always stick together. Well, screw you. David, you better go to a hotel until we figure this out. You can't kick me out of my own home. It's Hát my ez home, így van. David, paid for and in my name. You know the law, right? Oh, I thought I knew a lot of things. Like when I'm outflanked. Have a nice day. Chloe, for once, just please shut up. Jó, van, kiosztotta Davidet, meg kiadta az út. Nem, semmi gond. Menj a picsába. I don't want to see or hear you again, Max. You've hurt me and my family enough. Menj a picsába. Menjünk akkor Chloe-val bandázzunk, le vagytok tojva. Max, that gave me chills. And you better not rewind this one. Igen, reméljük, hogy ezt nem fogod visszatekerni, menjünk. Nem tudom, hol megyünk most, de hát gondolom suli, vagy... Listen, when I went through David's laptop, I found pictures of Rachel and Frank being more than friends. Right, no way, Max. She was just posing to tease Frank. If you're not gonna believe me, why don't we check out what Frank has in his RV? What's that gonna prove? Frank has Rachel's bracelet. What else does he have in there? Motherfucker better not have anything. For his sake. Let's check the door. Frank gets so wasted, he sometimes forgets to lock it. Ez itt a Frank, aki itt eszik, vagy most ő benn van? De jó. De remélem, hogy jogázsit kaptál. Okay, here's the plan. I'll go to the diner and distract Frank by telling him I have this money, but he needs to come with me. Then you come in and rewind, so Frank doesn't see me. Then you can tell Frank he needs to check out his RV, and then you rewind after you get the key, and... Chloe, I got this. I'll be right back. Don't let my epic plan get in the way of yours. I'll try to scrounge up a Scooby snack to distract his mangy mutt. Now to find a quick and easy way to snag Frank's keys. Locked. Hát akkor Frank-től valahogy el kéne csorni a kulcsokat, nem? Na, apától. Hazahívtak. Fisherman. Look at all these flyers. Pontosan egy halott madár, bassza meg. Na, menjünk be. Good lord, bacon.
I'm ready to nosh again. Ugh, but I need to get those keys from Frank. Bazd meg, ott van Nathan. Tockos le kéne neki keverni, de szerintem... Hát Frank. Na. Csá, Frank. Hát beszéljünk vele. You have serious balls, little girl. But hanging out with Chloe, playing with guns, and dressing up like Rachel doesn't make you cool or tough. What the fuck do you want? Take a picture of me and I'll break your fucking camera. How do you know these are Rachel's clothes? Because she looks beautiful in them and you look like ass. You're lucky I just took that gun from you. Grab your keys and let's check out your RV. Let's not. You fucking creep me out. In other words, Max, no keys. Akkor... Maybe I could chat up that officer, or even Nathan, and then go all Groundhog Day on them until I get the info I need. You eat like a pig. Try the floor. I was eating those beans. Are you fucking insane? I was eating those beans! Jaj, ez most nem volt jó akkor. Jó. Hát akkor azt öntsük azt ki, de hát akkor ez így nem jó megoldás. I just wanted to see what would happen if I did this. I'm gonna kill you. Ez se jó megoldás. Igen. Bazd meg, de hát akkor mit csináljak? Azt mondta, hogy postcards, poster, mi a fast look? How you doing, Maxine? I'm so sorry you had to be up there with Kate when she, you know, just know that we're proud of you for going up there. Thanks, Officer Barry. I know you guys deal with this stuff way more than me, but it is hard to deal with. I'm glad you're representing Black Bull Academy. Hát leave. Most milyen faszról beszéljünk? Milyen szar csináljak? Rachel? Whatever the fuck. Oh, look. Max Amber. Nice outfit. By the way, thanks for getting me fucking expelled, you twee bitch. You're lucky this is a public place. Considering we're in a public diner with a police officer right over there, you shouldn't advertise your rage, Prescott. Oh, yeah? You shouldn't have bitch snitched on me to that fucked up principal. Listen, Nathan. I'll take back everything I said about you. If you hook me up with Frank. Know what I mean? You look like you've never even taken a hit of baby aspirin. How do you think I stay wired all night studying? So is it a deal or not? Calm down, hard up. Deal. You'll get your school supplies. Just go over to Frank and whisper higher education. He'll hook your ass up. Try interrogating somebody else, Lieutenant Caulfield. Hát, de nekünk most nyomozunk, nem megyek oda a rendőrhöz. What the fuck now? By the way, Frank, I was wondering if you had any, higher education. Oh yeah, sure. Do you want the after-school special to go with that? Jesus. Look, I don't sell anything but bottles to feed me and my dog. I work for a living. Not like you spoiled Blackwell punks. Az hazudik. Most tagadja, hogy... But nothing. Don't ever ask me for anything
ever again. Ever. Now back off. Get a new outfit. And leave me alone. I shouldn't have. Get a new outfit. And leave me alone. I shouldn't have said that. I'll need to rewind. Igen. What the fuck now? Hát akkor Chloe-nak a deptje. Could I get you to drop Chloe's debt? Are you supposed to be a smart student? You'll find out if you do me this favor. Thanks, godmother, but I don't need your favors. And Chloe doesn't get any from me. By the way, Frank. But nothing. What the fuck? Could I get... Are you You'll find out if... Thanks. Mondjuk el a rendőrnek. What can I do for you, Max? I thought Nathan Prescott represents Blackwell. Well, don't make me backwash this bacon. You know what the Prescotts represent. Taking over Arcadia Bay? You're not far wrong, Max. I heard the Prescotts are working on some new big land deals. Mr. Prescott helped out my family once a while ago, so I made a deal with him that I can't seem to get out of. Man, if I could get one instant replay in life. I better finish my breakfast first. What can I do for you, Max? Well, I heard a rumor you were working for the Prescott family on the side. Jesus, doesn't this town ever shut up? I don't blame you for getting extra work. Look, sometimes I check up on the Prescott family to make sure they're doing all right. Nathan included. Keep this quiet, Max. És ugye most elmondom neki, mert hogy ő gyűjt Nathanről. Nem. És mi a fasz csináljak? Holy shit, what do you want now? I bet Frank hooked you and Rachel Amber up with party supplies. Nice try. Rachel partied like a fiend on her own. More than me. I doubt that. Like you would know, virgin. Even that pig over there knows Rachel hung out more with Frank. I mean, don't talk to the cop about that, dumbass. Holy shit, what do you... I heard your dad hired a local cop to keep an eye out on you and Frank Bowers. Like a babysitter. Bullshit. My dad doesn't hire. He owns. And these pigs know better than to narc on me. Do they? I hope that means Frank won't get busted. Eventually he will. Guy's into some freaky shit. He told me once he took a weird blood oath for Rachel. Forget I told you that. Seriously. Now get off my crack, whore. Na, most akkor Frankről tudunk valami ízért, tehát ezen meg tudjuk őt zsarolni. Holy shit. Weren't you supposed to keep your mouth shut about the blood oath Frank took for Rachel? Blood oath? What the fuck? I never told anybody about that freaky shit. Besides, everybody knows Frank is a liar and a loser. Even Rachel did. Yet Rachel Amber hung out with him more than you. So, Rachel wanted Frank's stash. She let him take pictures, then he carries around her photo like she posed for love. Dumbass. Holy shit, what? Hát hagyjuk a izét. Most szerintem akkor megint a Frankhez kéne menni. What the fuck? You know I saw that photo Rachel gave you. How do you know about that? Huh? Chloe, right?
She just told me that one of Rachel's favorite pictures was the one she did for you. Really? Yeah, I mean, that's what I thought. She was just a natural beauty, you know? Wait, let me find it. Here, judge for yourself. Ott van a kulcs! The magic keys to Frank's RV kingdom. I'm afraid I'll have to take your keys now, asshole. You did not just do that. Give me back my keys, bitch. Give me my keys now. De ugye visszatekerjük, és a kulcs ez nálam marad, ugye? Key brought. Now back to Chloe. Yes! Ott van az a kövér lány. Most mentsük meg az életét? Mire... Jó van, szólok neki. Ez mindig ilyen balfasz. Ja. Alyssa, watch out! Quick thinking, Max. Jó van. Igen, az első részben megszóltunk neki, hogy ne találja őt fejbe a labda, aztán a másodikban valamit ott elbaszcsisztunk. Úgyhogy most jóvá tettük. I should have known. The amazing Spider-Max. I couldn't have done it without Frank. Now let's get in and out. You'll need this, Max. On your mark, get set. Throw. Hát nem az utcára dobjuk, hanem a parking lotba. Get the treat, boy. I think we just made that dog our bitch. Get it? Now we can snoop in peace. But let's not waste time. Doggy is busy now, but he might come back. Bazeg éjfél van, ugye? Na jó, még kicsit még játszunk, aztán aztán szerintem valami szévnél abba hagyjuk. Frank has issues, but he's not creepy. At least I didn't think so until I saw him with Rachel's bracelet. Oh, we could cruise everywhere in this bad boy. Can you see us heading down the coast to Big Sur and beyond? Yes, we'd be tearing up the highway. And you'd probably want me to kiss you again. Chloe, we're on a schedule. We need clues about Rachel. I know. Just daydreaming. No. The archetypal filthy guy dishes. I doubt Frank is trying out for the Arcadia Bay Brewers. Good to know Frank has a knife lying around. Nice rig. Glad Frank treat... Of course Frank gets the munchies. Pompidou? For reals? That's a poodle's name. Presto, Chloe's gun. Should I give it back to her? Szerintem hagyjuk a picsába ezt a fegyvert. I might regret this, but I can't hurt someone. Igen. I think the doggy likes his bone more. Az egyre több veszélyforrás, hogyha Chloe-nak visszaadjuk, úgyhogy no. Frank must have a reason to keep a police radar nearby. No prize here. Yep. Hát akkor... Yuck. Frank must spend all his drug money on baggies. Recycle, dude. How can somebody live like this?
Hát egy picit rendezetlenül lakik a srác, de na, nem mondanám, hogy tipikus legénylakás, mert én is egyedül élek, de na, azért, de azért mégse így. Too bad I don't have my Frank Bowers decoder ring. Are these for Frank, or is he selling them? Or both? Whoa, what the hell is he doing with that dog? That's a pretty extreme lighter. Is Frank going to deal online now? I could pry this vent open with the right tool. No more secrets. That's almost cute to see Frank pose with his dog. Kéne valami szerszám, ott is van egy vent. Azt tudom leszedni. Okay, this vent is loose. I need something to pry it open. De mi ez anyámmal? Ooh, Frank's stash. Pazd meg, de nincs valami... Azt kinyitottam. De azzal csak lukkolni... Mi a... Hát a kést... Azt... Ja... This is almost as good as a set of keys. My blade will open any portal. Hoppá, aha. Na nézzük, mi van ott. Oh man, Rachel and Frank's dog. I don't know if I should be touched or disturbed. Hoppá. Szóval Rachel az... Tehát nem csak így azért volt a Frankkel együtt, mert hogy ilyen fotók, meg pénz miatt, vagy nem tudom mi miatt, hanem valószínűleg tényleg szerette őt. Aztán. I'm learning more about Rachel than I want to know. Trouble in paradise. Aha. Itt meg valamit csinált a izés srác, mert és írja neki a Rachel, hogy de ne fogja izére a drogokra. Tehát valami csúnyaságot tett a srác, és akkor ezt nem tudom leszedni? De, haló? Jó. De ezt miért nem tudom leszedni? Nem tudom, miért ne... Fura. It makes me ill that Rachel posed like this for Frank. I wrote him love letters. I can't believe she was banging Frank. Rachel straight up lied to my face. Why didn't she say anything? Because she knew how you would react. And she wasn't much of a friend, huh? Just another person who shits all over me. Why does everybody in my life let me down? My dad gets killed, you bail on me for years. My mother gloms onto step-fucker. Now Rachel betrays me. Chloe, Rachel is missing. Nobody betrayed you. Bullshit! Who hasn't? Fuck everybody! Chloe!
Hát most akkor sokkal többre nem jutottunk, most az kiderült, hogy a Rachel kavart ezzel a csávóval, tehát így... Oké, és most fölkapta a vizet ez a csaj is, bazzeg. It's just life. Shit happens. It's nobody's fault. Blah blah blah, as Mr. Jefferson would say. And Kate Marsh. Yes, Kate Marsh killed herself. She's dead. Such sad, okay? That doesn't make me feel better about my fucked up life, get it? So who do you most want to blame? My fucking dad, of course. Hello? Mi a Williamet? You blame William? Really? Yes, I do. Damn right. He chose to go out that door and leave me forever. Chloe, your dad didn't choose to... Bazd meg, hát most az apját hibáztatja, hogy kilépett az ajtón, és elment az anyjáért, és meghalt, mert autóbalesetet szenvedett. Hát bazd meg. Nem lehet két nagy büdös pofont adni ennek, vagy két büdös nagy pofont, bocsánat, nem büdös pofont adni, hanem büdös nagy pofont adni ennek a csajnak. Ez... But I was with you that day. It was just a terrible accident. Hát... I wish that made me feel better. But ever since he died, my life has been dipped in shit. De még mindig itt, nem tudom, ezzel mit akar mondani. But you're still here, alive, with me, and that is no accident. Yeah. You're right. I don't want to hear this. Chloe, I can't do this out on my own. I need you with me, and Rachel needs you. Hát azt hiszem, akkor menni kell suliba. Jó, most... Oké. Sértődj meg. Oh my god. What is happening now? Mi a... Na, akkor az agyamat megpörköltem már egy kicsit megint. A sok szupererőnek a felidézés vagy használatot. Are they case and left blah? Find the sweet spot. Are they? Hogy kell most ezt nem értem. Ez homályosít. Na, egy kicsit. Someday Dad'll get one of them newfangled computers. Buzz. I hope the flash didn't scare you, Max. This is a keeper. Not until I see it first. You know the rules, Dad. Max, tell him. Whoa, hey. You look totally pale. Are you okay? Yeah, I just... yeah, I'm fine. Okay, Chloe. Give me the thumbs up or thumbs down. Well, I might just Az komoly. the family album. What is this? But not the cook. William is here. And Chloe is just a kid. Hát akkor visszamentem az időbe. Akkor... In France they call them Meg tudom akadályozni, akkor a izé. Lehet, meg tudom akadályozni, meghajjon a izé.
A fater. Do you remember how many eggs? Do you remember? That's true. So, how many eggs? Don't you dare question. Man, I remember Chloe reading this, Right, like you're the but not after today. I am when your That's a mom's cool snow dough. I'll let her know that. Jó, én nem tudok kimenni, mert... Ja, hogy ez ilyen... Ja, értem, tehát ez ilyen limitált. Aha. Tehát ez ami... tehát mégsem mentem teljesen vissza az időben. Ez komoly. Hello? Hey, honey. Just making a fabulous breakfast with Chloe and Max. We're all going to work at the Two Whales. What? Oh, I didn't know you had to get groceries. Of course I'll come pick you up. Now I'll have an excuse to get a mocha. Ne. Most meg kéne őt akadályozni. Ne. Have to stop William from taking his Igen. car today. Ladies, I have to go rescue yonder queen of the Save Mart. She doth have many bags of delicious grub for us to feast You upon. are ridiculous. You'll be grateful for that someday. Shit, where are my keys? That's $1 for the swear jar. You mean your college fund? Keys, please. Aha! Ó, bassza meg. Hát ellopjuk a kocsi kulcsát, és ez az. Igen. Score. So, how many eggs? Don't you dare question the chef. Hát akkor... Csak nem lesz tartalék kulcsa, akkor rábasztam. Azt is elvesszük. Kiszúrom az autójának a kerekét, bazzeg. De nem rejtem el ide a kulcsot, hát maradjon nálam. Bazd meg, ki lehetett volna húzni a... Sorry, wrong number. Max, come on, you know better than that. Hello? Hey, honey. Just making a fabulous breakfast with Chloe and Max. We're all going to work at the Two Whales. What? Oh, I didn't know you had to get groceries. Of course I'll come pick you up. Now I'll have an excuse to get a mocha. Be there shortly. De miért rejten? Azt nem gondolja, hogy nálam van. Hogyha elrejtem valahova, akkor elkezdik keresni. Hát bizony. Nálam van, el kell motozzál, fater, hogyha... You'll be grateful for that someday. Shit, where are my keys? That's $1 for the swear jar. You mean your college fund? Keys, please. Hát én gyanítom, hogy akárhova elrejteni, ugye megtalálná. Na, mi fog történni? Shit, where are those keys? Another $1 for the swear jar. You're bankrupting me. Max, this is not the best time for a prank. Keys, please. Baszki. I was just, are you sure Joyce is ready? Let's just wait. Sorry. Here. Azért nem tudom vissza... And no Chloe and Max wine tasting session. Dad. Don't blow it, because tonight your mother promised to make us a world-famous salmon surprise with chocolate cake for dessert. Max, you'll be here too, right? She's never leaving me. That makes all of us. De most itt miért nem tudom visszatekerni? Ide. You'll be grateful for that someday. Hát akkor azt ki kéne dobnom. You mean your college fund? Keys, please. Talán az nem tudja egy csipogóval megtalálni. Igen. I know I had those keys right here. I know it. Forgot all about you, little buddy. Release the keys. Of course. Last time I ordered from Spy Guy Electronics. You can take the bus, right?
The stop is right down the street. This I can do. Good call, Max. Oh yeah, the bus is great. It comes every 15 minutes and there'll be plenty of room for you and Joyce and groceries and it'll save the environment. You sold me already. I'm off to yonder bus stop. Joyce will love this. Max, you are being so fucking strange. You feel okay? Chloe, I am awesome. We are awesome. Na. Ja, most megváltoznak a képek. Ajaj. Hát ahogy a doki mondta, lehet, hogy most a téridő kontinuumban most bele... és nem házasodik akkor össze ugye Daviddel, ezzel a faszkalappal. Eddig oké. Zsír. Hát gyerekek, megvan oldva a probléma. Igaz, hogy most kurvára bele nyúltunk az időben, mert eddig csak megmentettük Chloe-t, meg ilyen idézőjelben apróságok. Hello, are you even listening, Maxine? All my friends in LA told me that Oregon was Max. wet and cold every day. But Never it's like Maxine. 75 degrees and I haven't seen the rain once. I know, sorry, Mad Max. You're not pissed at me, right? Right? Do you want to go hit the girls' potty and smoke a peace pipe? I think Max is high. She's acting like so weird. You cool, Max? Nobody listened when I said we shouldn't let her in the vortex. Courtney, you don't want anybody in the club. Like whatever, bitch. Warren, he hooked up with Stella? Mi? Én a Vortexben biztos, hogy nem vagyok a Vortexben, bazd meg. Ó, bazd meg. Oh no, this is totally fucked up. What else have I changed? Ajaj. Chloe. Hát igen, mondjuk azzal, ugye, hogy nem csesztem el az élet. Ugye Chloe így valószínűleg maradt jó tanuló. Te meg buszsofőr lettél, haverom. Már ezért megérte. Jó, ez már pozitívum. De akkor azt is jelenti, hogy ő nem a suliban biztonsági őrködik, nem, akkor lehet, hogy a két is túlélte. Hát most akkor igazából, hogyha ez a legkevesebb, nem, hogy mi van ott, mi ez? Mi szar az? Mi az? Bazd meg, ja, mert az idővel... Ó, bakker. Jó, mindegy, 3 bálna is most jó, akkor ott van a listán, hogy... Na, tehát most 3 bálnáért, meg azért, hogy ezt a csávót, ezt lefokoztuk buszsofőrnek, még mindig megérte, nem? Tehát, hogy meg azt, hogy most Vortex-es lettem. De megmentettük a nem lett ilyen faszkalap férje nem tudom, a Chloe anyját, hogy hívják, mindig szóval neki. Boldogan élnek. Hát remélem, hogy nincs olyan nem lesz valami gebasz. Elváltak. Megcsalta őt a csávó. Max Caulfield.
taking a break after taking Seattle by storm, huh? We thought we'd never see you again after you left for the big city. No. I'd never do that to Chloe. Speaking of, I know she's been dying to see you. Hold on. Chloe, you have a visitor. Mi van? Azt a... Bazd meg. Jó, tehát akkor a legnagyobb probléma az nem az, hogy 3 bálnát partra vetett a víz, meg hogy én vortexes lettem, meg a csávót visszafokoztuk buszvezetőnek, hanem az, hogy Chloe tolószékbe került konkrétan, tehát hogy ó, bakker. Hát jó, gondolom nyilván a következő részből kiderül majd, meg most mindjárt most egy kicsit dumálok, addig ez menjen is. Most a kérdés... bazd meg, csak az a baj, hogy egyre többször... Igen. Most ez fölvet persze olyan kérdéseket, és amúgy valós kérdések, hogyha rendelkeznénk ilyen képessége, vagy bárki is. Hogy beleavatkozni igazából abba, aminek... Tehát van-e egyáltalán előre megírt, mert anyám szerint van, ami meg van írva a sorskönyvben, stb. Hogy előre meg vannak-e írva a dolgok vajon, és ha igen, akkor nyilván ez már önmagában hordozza azt a választ, hogy akkor nem szabad ezekbe beleavatkozni. Tehát ha rendelkezne is az emberiség, vagy bárki a Földön ilyen képességgel, hogy bele tud avatkozni akár egy kisebb régiónak, vagy egy kisebb méretű dolognak az életébe, vagy a mindennapjaiba, vagy akár az egész világéba, tehát mondjuk a világháború végkimenetelét mondjuk meg tudja változtatni, tehát akár globálisan is, hogy az jó-e, mert igazából, hogyha úgy vesszük, tehát nem az, hogy minden rosszban van valami jó, de most ugye ez a legjobb példa arra, meg magyarázat arra, hogy ha meghal a faterja, ugye az autóban esetben, tehát ő elmegy aznap az feleségét fölvenni, a Chloe-nak az anyját, akkor ugye az történik, ami tehát a jelen, amiben voltunk. Ami szintén nem annyira jó, mert azért ott már meghalt a Kate, ugye Rachel eltűnt, nem tudjuk, hogy mi mondjuk a Rachelnek az eltűnés ugye nem hozzánk köthető még, meg a mi idő tekergetős képességünkhöz. Viszont ha meg nem hagyjuk a csávót, akkor oké, hogy élni fog, és hát nyilván Chloe nem tudja, hogy mi lett volna, ha. Tehát lehet, hogy ő most, de nyilván ez nem jó neki, és most ugye nem derült ki azért ebből a pár képkockából, hogy most ő mennyire boldog. Nyilván nekem lehet, hogy örül, de igen. Na most ugye a kérdés az, hogy bele lehet ebben még jobban menni, csak szerintem akkor majd kicsit a Visszajövőbe című film jut eszembe, hogy így lehet csavargatni a dolgot, de igazából azzal, hogyha valahol valamit megváltoztatunk, azzal mindig okozunk majd valahol máshol egy olyan dolgot, egy olyan kimenetelt, ami nem biztos, hogy megint tetszeni fog nekünk, vagy nem az, hogy tetszeni, lehet, hogy akár emberi sorsokat fogunk tönkretenni azáltal, hogy egy másik embernek a sorsát meg mondjuk jobbá tettük, lásd ugye a fater megmentése. És kíváncsi vagyok, hogy a következő részben most az lesz-e, hogy lesz-e arra lehetőség, hogy kiderítsük, tehát hogy most ebbe az irányba fog elmenni a játék, hogy kiderítsük azt, hogy mi történt a Rachel-el, mert ugye hát amikor elmentünk, akkor még ő tök egészséges volt, ugye amikor leléptünk Seattle-be a családdal. Tehát gondolom kiderül majd, hogy mi történt. Az is lehet, hogy majd a játék abba az irányba visz, hogy majd megpróbálunk visszamenni valami fotó által egy olyan időpillanatra, amikor még mondjuk lehet ezen változtatni, tehát hogy mit tudom én, nem tudom, hogy most gondolom balesetet szenvedett talán. Vagy volt egy olyan kép, ahol egy kulcs, lehet, hogy autót kapott. Na például azt lehet, hogy meg lehetne, ott volt a kép. Na, tehát sőt, szerintem én megmondom most előre, itt leírom nektek, vagy borítékolom, hogy tudja, hogy lesz arra lehetőség, hogy azt a képet felhasználva Rachel-től a kulcsot elveszük a picsába, és nem fogja magát izélni. Lehet, hogy valami autóbalesete volt,
És akkor igazából így megint. Oké, hogy akkor... És valószínűleg így fogunk eljutni viszont a tornádóhoz. Tehát, hogy igen. Csak ugye ugyanakkor meg... Ugyanakkor az igazságérzetünk is, meg az emberi oldalunk meg ugye ugyanakkor azt súgja nekünk, hogy főleg úgy, hogy tudjuk, tehát meg tudjuk változtatni a múltat, és tudjuk azt, hogy ezzel meg tudunk menteni egy férfit, egy családapát, és egy családot tehát nem csak, hogy össze tudunk tartani, illetve úgy tudjuk tartani, ahogyan addig volt, hanem ráadásul azt a faszkalapot még ki is tudjuk így a képletből venni, ugye a biztonsági őrt. Tehát tudva azt, hogy van ilyen képességünk, nem teheted meg azt. Most tegye fel az a kezet, aki azt mondaná, hogy nem, ez meg volt írva, ezen nem változtatunk. Tehát szerintem, ha nagyon őszintén a szívünkre tesszük a kezünket, mindenkinek van egy olyan énje, hogy ha rendelkezne ilyen képességgel, biztos, hogy ebből elkezdeni a múltat. És nem azt mondom, hogy most nyilván nem ilyen nagy történelmi dolgokra kell gondolni, hanem akár csak azt, hogy valamit mondjuk ő másképp csinált volna, vagy akár ha pont hasonló helyzetben volt bárki a családban, hogy egy baleset folytán mondjuk valakit elveszített. Nyilvánvaló, hogy az első dolog az lenne, valószínűleg nekem is, hogy visszamegyek abba az időbe, vagy arra az időre, mielőtt mondjuk ez megtörtént, és megpróbálom elkerülni. Csak kérdés, hogy akkor utána mi történik igazából az egész családban, mert ugye ez kihatással van utána a családra, nem veszi el a David a csajt, stb. Bár arra ugye nincs kihatással, hogy a Chloe-nak, bár van, mert ugye az élete tehát jó irányba fog terelődni, kap egy autót, gondolom 18 éves születésnapjára, mert jó tanuló marad, és utána megtörténik a baj. De szerintem akkor azt is lehet, hogy igen. Meglátjuk majd, hogy most mindjárt ennek pont vége is van, úgyhogy gondolom lesz megint valamilyen bevillanó rész így a következő a 4. epizódból, és ugye 5 epizód van, tehát olyan sok már nincs is hátra, tehát szerintem még 2 rész van kb. Ebből a játékból, mármint, hogy 2 epizód az biztos, de összességében 2 stream is, mert szerintem ezt 2 stream alatt be lehet fejezni, főleg, hogyha csak péntekenként erre koncentrálunk, és nem lesz se brófor, se csé, semmi, akkor nem simán be tudjuk fejezni. Ma ugye 7 órát ott volt csé, és utána brófolsz, tehát a mai az egy ilyen kivételes volt, ugye Joker miatt, mert pont akkor ért rá, de alapból azért a pénteki napokon Life is Strange lesz. Na nézzük amúgy, hogy milyen válaszokat adtunk, és szerintem utána lehet, hogy lesz valami bejátszás. Ott hagytuk a pénzt. Nem sokkal többen választották azt, hogy ott hagyjuk a pénzt. Tehát ez nagyon, nagyon megosztó. Megcsókoltuk Chloe-t, ez egyértelmű, hogy nyilván nem hagyhattuk ki ezt a lehetőséget. Szerintem Chloe, hát nyilván kiálltunk mellette, ez is egyértelmű volt azok után, hogy a szekrényből ugye nem jöttünk annó elő, amikor a David leteremtette őt. You got Frank's dog hurt. Ja, mert hogyha az autók közé dobom, akkor lehet, hogy előti őt. Hát nyilvánvaló. Hát most nem bántjuk a kutyit. Frank has David's gun. Hát nem adtuk vissza a fegyvert. Mindegy. Én nem akartam. Én azt gondolnám, hogy úgyse Davidnek adtuk volna vissza, hanem Chloe-nak. Ő meg beszámíthatatlan, tehát neki inkább nem. Liza. Ki ez a Liza? Liza is dead. Milyen Liza? Mik ez a Liza? Oké. Warrennek nem segítettünk az examjával? Azt tudom, hogy milyen examre készült volna. You're on the Vortex Club party list. Az igen. Segítettünk Alice-nak, de ezekre nem is tudtam, hogy ilyen opció lett volna. Didn't want the homeless woman, nem figyelmeztettem a homeless. De hol volt homeless woman? Tehát ezt nem is láttam. Take a photo in the past. Nem csináltunk fotót. You didn't leave a mark on the fireplace. Nem hagytunk semmi izét. Aha, buli. Dark room, sötét szoba. Szóval Max elmegy majd bulizni. Azt tuti.
És ugye ez a 2 epizód van hátra. A Polarized és a Dark Room. De ezeket ma már nem fogom játszani, illetve nem ma fogok belekezdeni, ugyanis hát jó hosszú volt a stream, tehát így 19, fasz meg, 5 és fél órán keresztül. Na jó, nem, egy kicsit később kezdtem. Mennyi? Jó, legyen fél 8 talán, tehát is 5 óra. Hú, gyerekek, ez, na, szóval ez hosszú volt. De nem baj, én remélem, hogy élveztétek, én nem úgy élveztem, és egy kicsit mondjuk úgy elfáradtam, de most ez úgy olyan kellemes volt az egész este, kezdve ugye a Cséter, utána egy kis brófolz, és aztán a Life is Strange-nek ez a része, ráadásul végig is játszottuk ugye a 3. epizódot, illetve a 2. be is fejeztük, tehát most egy kicsivel több, mint egy teljes epizódot megcsináltunk, úgyhogy ha így haladunk, akkor tényleg 2 részt van hátra. Szerintem a pénteki napokon ezt fogom csak játszani, tehát nem keverem össze többivel, mert így rengeteg idő, azért 5 órám. Fú, na mindegy, hogy oké, holnap szombat van, bár lesz dolgom így is, de jó, belefért, de azért jobb lett volna, hogyha mondjuk egy órával korábban befejezem, mert így most így, azért megint késő van. De mindegy, de ez már az én problémám. Remélem, hogy ti élveztétek az összes játékot, akármelyikre is jöttetek ide. És hát legközelebb hétfőn találkozunk a Call of Duty-val, meg talán egy kis brófolszal. Azt nem ígérem még biztosan, de Call of Duty tudja, hogy lesz. Büfé, bocsánat. És ez hétvége jön, nem tudom, hogy milyen idő lesz, ha szar, akkor nagyon kinti programot nem lehet csinálni, ha jó idő, akkor azért még élvezzük ki azt, hogy még november van, még nem jön azért annyira a tél, vagy hát néha már így kacsint, de talán napközben még azért jó idő van, és el lehet menni akár ki a szabadba kutyival sétálni, vagy kirándulni, ilyesmi, úgyhogy legyen mindenkinek nagyon kellemes hétvégéje, akármilyen idő is legyen. Ha nem lesz jó idő, akkor mindenki találja fel magát odabent, vagy valamilyen zárt térben, lustákodjatok akkor egész hétvégén. Próbálok majd én is pihenni, de hát azért van minden más, meg stressz is így a jövő heti meló miatt, úgyhogy de nyilván majd, amikor azon is túl leszek, akkor meg fogok már nyugodni. Most egy picit így előre stresszelem magam, úgyhogy most emiatt is örülök annak, hogy itt voltam, meg hogy játszottunk egy kicsit, meg bóckodtunk a Broforce-ban, meg jó kis csét toltunk, mert most ez így kikapcsolt engem, és ez nekem is jól esett, úgyhogy köszönöm nektek is amúgy, hogy itt voltatok. Nélkületek ez nem ment volna ilyen jól. Na, még egyszer köszönöm a figyelmet akkor Daninak, Vikinek, bocsánat, sorrendben Vikinek, Daninak, itt volt Arni is, de ő már persze elköszönt, meg gondolom aludni kezdve, hogy valami dolog volt. Nekem 8-nak, Tea Senpálynak, és még Patrik is itt volt talán. Nem idén, szóval mindenkinek, aki valamelyik szakaszában becsatlakozott, illetve aki még most is itt van. Ha valamelyikőtök esetleg YouTube-ról nézi vissza ezt a részt, ne felejts el lájkolni, meg feliratkozni a csatornára, mert a cél az, hogy évvégére azért legyen a 3000 feliratkozó. Ezt megpróbálom majd úgy elérni, hogy hamarosan lesz egy nyereményjáték, ahol majd a Kilive-os Premium Gamer headsetet fogom a nyeremény fődíjául megjelölni. Ugye ezt a headsetet teszteltem, és ennek ki is került nemrég a tesztje. És az osom volt olyan jó fej, hogy a 3 teszt alany, amit majd hamarosan visszajuttatok, közül az egyiket, azaz pont ezt a Premium headsetet nem kell visszajuttatnom, tehát megkaptam tőlük ezt így ajándékba. Én pedig úgy gondoltam, hogy akkor ezt így köztetek, mivel egyáltalán nem használtam, csak teszteltem, egyszer volt a fejemen, ezt egy nyereményjáték keretén belül, majd ezt sorsolás, de még a részleteket kitalálom majd, úgyhogy ezzel is próbálok majd egy kicsit kedveskedni nektek, illetve talán az Osan is beszáll a promócióba, ő is fogja reklámozni ezt a dolgot, és akkor ez mindenkinek jó lesz. Nekik is reklám, nekem is, feliratkozók, úgyhogy na, majd alakul. Jól van, akkor további szép estét, tehát jó éjszakát mindenkinek, kellemes hétvégét, vigyázzatok magatokra, hétfőn este ugyanitt találkozunk Call of Duty-val. Jó éjszakát, sziasztok!